Na, ez már mindjárt jobb egy kicsikét. Kemény? Aha, kicsit. Azt figyeld. Elszáll a faszba. Na itt van. Érdekel. Hogy ne érdekel. Annyi, hogy most nem lesz felvétel. Azt látja. Milyen felvétel van már? Nézd meg. Aha. Csak az, hogy nem veszik föl. Panoráma. És csak 44 méteren van. Nagyon komoly. Méter. 85 méter. Forgasd meg. Ott, hogy mit mutat. Kemény? Nézd már oda. Már hol fent van, mi? Az már kicsit komoly. Ez meg rózsavölgy, most nézem. Minden játszik. Ki tudja. Ilyeneket te se láttál eddig. Én? Ilyen felvételeket. Azért csinálom őket. Csak hát most nincs felvétel, mert hát az SD kártya. De SD kártya nélkül már 5 méterre van tőlünk. Majd nekem ma lehozom, azt meglátjuk, hogy hol van. Menjünk még. Az a baj, hogy felvétel közben nem tudok zoomolni. Hát de nem is baj. Mindegy. Jó fent van. Mennyi? Hány méteren van? 155. Azt a kurva. Hát meddig bír felmenni? Mi a max? Hát eddig 220-ra toltam fel. 220. Annyira van beállítva, hogy az a maximum. Az igen. És jó ezért. Szerintem, hogy berakom a zsebembe Jó az kis aksikat. panoráma. Nézd már Balázs. Aztán hazafele a dózertúráson lehet, hogy fölküldöm, hogy 400-ra. 400? Ja, hát ameddig, akkor leszáll automatikusan, hogyha komolyan? aha. Szóval, na Stratosférába? nézzük meg magunk. Itt vagyunk mi is valahol, csak nem tudom, hogy hol. Ott. Ott vagyunk pont Nagyon középen. komoly. Ott az E betű van. Hát igen. Nagyon jó. Na jó, akkor lehozzuk. Na milyen? Tetszik? Veszel nekem egyet? Hát persze. Simán. Vagy ha nyerünk a lottó, most meg